Az előző videóban már láthattátok, hogy milyen az élet Kijevben, de a mai napon keletre veszem az irányt, és megnézzük, mi a helyzet az orosz határtól 30 kilométerre. Tartsatok velem! Станция вокзальна. Вихід до залізничного вокзалу та кінця. 5 órát fogunk eltölteni Harkivban, a városban, amelyet a mai napig rendszeresen bombáznak. Vajon ilyen körülmények mellett hogy élnek ott az emberek? A kijevi főpályaudvar. Nézzük meg, hogy honnan megy a vonatunk Harkivba. Ott van. Kijev, Harkiv. Itt a főpályaudvaron elég sok katonát látni. Jönnek-mennek valószínűleg a frontról. Nagy táskákkal. Érdekes látvány. A háború elején ez a pályaudvar is sokat szerepelt a hírekben, ugyanis a kijeviek innen tudtak elmenekülni a városból. Ugye leállt a légiközlekedés, rengeteg ember jött ide a vasútállomásra. Akkor lehetett olyan képeket látni, hogy kisgyerekekkel, kutyákkal, macskákkal menekülnek az emberek. Hamar megtaláltuk a modern gyorsvonatot, mellyel több mint 450 kilométert fogunk megtenni Harkivig. Itt fogjuk tölteni a következő 5 órát. Valahol Kijev és Harkiv között robogunk épp. Több mint 150-nel megy a vonat, és mindeközben a Wi-Fi-t Elon Musk biztosítja a Starlink műhold segítségével. Bár ez a hálózat nem bizonyolt túl megbízhatónak, folyamatosan lecsatlakozott az internetről. A vonat kijelzőjén épp egy filmet vetítenek, hogy hogyan került a Szovjetunió ideje alatt a Krím-félsziget Ukrajnához. Nem sok mindent értek belőle, de volt egy ilyen, hogy Hruscsov ajándéka? Ez volt a kérdés, gondolom megmagyarázza, hogy miért nem. A Krímet Oroszország saját területének tekinti. 2014-ben el is foglalták a félszigetet. A nemzetközi jog szerint azonban továbbra is Ukrajna része. Megérkeztünk Harkivba. Hát itt volnánk kelet-ukrajnai Harkiv városában, Ukrajna második legnagyobb városában, mindössze 30 kilométerre az orosz határtól. Első utunk a belvárosba vezetett. Felérve a felszínre rögtön látszik, hogy kicsit más a helyzet, mint Kijevben. A mögöttem látható épületnek is ott az ablakai már be vannak deszkázva, valószínűleg egy régebbi rakétatámadás során betörhettek az ablakok. Illetve ott is az épületnél is hiányoznak az ablakok, parostlemez van. Ott is. Ez gyakorlatilag Harkiv egyik központi utcája. A mögöttem látható kormányzati épület is be van deszkázva. Végig az egész. Itt van az egyik deszkára
ezt talán street artnak nevezhetjük a molotov koktélokat rajta. Az van ráírva ukránul, hogy pokoli vendéglátás üzenve az oroszoknak. Érdekesség még egyébként, hogy ott fönt még ott van a szovjet sarló és kalapács, illetve vörös csillag. Most, hogy mióta kitört a háború, itt Harkivban azért ezeket a szovjet szimbólumokat elkezdték leszedni az épületekről. Kijevben ez már megtörtént régen, amikor 2014-ben elkezdtek konfrontálódni az oroszokkal a Donbassban, akkor leszedték a legtöbb ilyen szimbólumot. Harkivban azért megmaradt elég sokáig. Ott is le van takarva. Elég rendesen megtépázta a találat ezt az épületet, bár látszólag ez nem is kormányzati épület, nem tudom mi lehetett ez, mellette van a kormányzati. Elképzelhető, hogy az volt a célpont, és ide sikerült a találat. Nem semmi, egészen a alaksorig hatolt ez a rakéta, úgy néz ki. Tudom, most az egész. Nagyon érdekes látni, hogy az élet hogy tér vissza ebbe a borzalomba, vagy hogy marad meg. Például ez az épület, ez is találatot kapott. Romokban van az egész. És a kávézó az működik továbbra is. Mögötte ez teljesen használhatatlanná vált ez az épület. Ironikus ugye, hogy még a takaróponyvának is az ukrán nemzeti színei vannak. Hát elképesztő. De itt mögöttem nyugodtan lehet kávézni. Az élet nem áll meg. Nézzük meg bent, mi van a kávézóban. Hi. Hi. Вы говорите по-английски? Нет. Чем да? Вы были здесь, когда это... Не было. Не. Здесь кафе Да? не было еще. Не было, кафе Не не было. было. Вау. Кафе потом построили, когда уже это все было разбито. Кафе восстановили, ну как, построили заново абсолютно, и здесь открыли кафе. Вау. Вот так вот. Очень интересно. Хоть и, ну да, контрастно очень. Még érdekesebb a helyzet. Azt mondta a srác, aki itt dolgozik, hogy ez a kávézó nem volt itt, amikor ezt lebombázták, ezt az épületet. Ez az épület amúgy nem egy lakóház, hanem irodák voltak benne, meg éttermek, boltok. És ezt a kávézót, ezt azóta nyitották. Hihetetlen. Хорошо, спасибо. Hiába van háború, egyszerűen ez is az ellenállás egy formája, hogy nem. Egyszerűen akkor is élik az életüket. Kinyit a kávézó, megy minden tovább. Hihetetlen ezt látni. Ez is egy hangulatos kávézó. Ott fönn még látszódnak a repeszdarabok. Túloldalt meg büszkén lobog az ukrán zászló. Bedeszkázott kirakatok mögött tovább működnek a bankok, bárok. Ez a Lembergi, hát talán a forradborhoz hasonlító italnak a bárja. Ugyanilyen ukrán likőröző nyílt nemrég Budapesten, a Király utcában is. Tovább sétálva egy plázába botlottunk, mely Nyugat-Európa bármely városában megállná a helyét. Hétfő délben elég sok ember van itt a plázában. Elég színvonalas az üveg kupolával. Nem semmi. Az óriási lett kijelző itt a földön.
Ez Harkiv. 600 nappal a háború kitörése után 30 km-re Oroszországtól. A harkivi óriás hőmérő. Illetve ez a szépen feldíszített utca, mely a Moszkvában a Gumáruház melletti sétáló utcára emlékeztet. Ott vannak ugyanilyen lefelé lógó ledek. Sok ilyen valószínűleg nyugati adomány ilyen jeepet látunk, amik úgy járják az utcákat, hogy teljesen ilyen álcafestésben vannak, de látszik, hogy azok valaha sima személyautók voltak. Sokon rendszám sincs, ez, ha jól látom, észt rendszámú, észt felajánlás lehet, ez is terepszínre van fújva. Ott van még egy, ott úgy látom Harkivban elég sok van. Nyilván azért a front nincsen messze. Itt jobban látszik az, hogy közelebb van a front. Több a katona is. Kijevbe fegyveres katonákat nem is nagyon láttunk. Itt azért ott van rajtuk a gépfegyver az oldalukon. Ez egy szobor, ami így be van bugyolálva. Ukrajna több részén így védik a szobrokat a repeszektől. Homokzsák, illetve fával van rögzítve, ne dőljön le. Ott meg egy Dévót láthatunk, lengyel rendszámú Dévót, valószínűleg ez is egy felajánlott autó. Ez is terepszínre van fújva. Sőt, ezen még találati nyomokat is látunk. Ott van a tükör alatt, tisztán látszik, hogy ez ott golyót kapott, meg ott is, tehát ez már megjárta a frontot. Mögöttem látható templom is találatot kapott, mutatom is. Ott látszik a hagymakupola, a legmagasabb hagymakupola eléggé sérült. Ez az épület kapott találatot, ott a nyoma, és az összes többi sérült körülötte. Ezért sérült meg a templom is. Itt vagyok Harkiv főterén, ami a világ egyik legnagyobb tere amúgy. És nagyon érdekes látni, nem csak itt, ezek sok bedeszkázott házon, hogy tele vannak street art-tal, nem csak politikai dolgok vannak ráírva, vagy háborúval kapcsolatos, hanem egy csomó van így kidíszítve. Nyilván legtöbbnek szimbolikája van, de hogy ezeket is díszítik, hogy ne legyen olyan nyomasztó az egész. Illetve itt ez a fő kormányzati épület, amit még talán a háború első pár napjában érte rakétatámadás fényes nappal. A hősváros Harkiv, írja mögöttem ez a felirat. 621 napja tart a háború. Van egy becsapódott rakétának az emlékműve. Harkivban rengeteg rakéta csapódott úgy be, hogy így, ahogy ezt látjuk, beleállt a földbe és nem robbant fel. Közvetlenül mellette ez meg egy adománygyűjtő sátor. Mindenféle paródia, karikatúra Putyinról, Hitler, Sztálin. Az utazás előtt azt gondoltam, hogy rengeteg Putyint, Oroszországot gyalázó graffitit, karikatúrát fogunk látni, de csak itt találkoztunk ilyesmivel. Itt egy ismerős arc is. Lukasenka. Ez Harkiv főterén. A háború előtt 1,4 millió lakosságú Harkiv 13 egyetemmel rendelkezik. Nem csak ukránok tanultak itt, hanem rengeteg külföldi is. Amikor kitört a háború, jöttek a vonatok a keletibe, rengeteg afrikai, fekete, illetve indiai menekült ugye Budapestre. Sokan közülük itt tanultak. A város tele van világszínvonalú kávézókkal, melyeket nagyrészt fiatalok töltenek meg. Most már láttuk, hogy mi a helyzet Harkiv központjában.
Nézzük meg, mi van a külvárosban. Harkivban amúgy jelenleg ingyenes a metró, ugyanis a legtöbb állomás az óvóhelyként működik. So cute. I'm living here. Really? Yeah. Oh, and you? Do you live here? Wow. Such a beautiful city. This is your gift? Yes. Wow. A szerelemnek a háború sem szab határt. A kijevi srác óriás macival udvarol a harkivi lánynak. That's cute. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Академіка Барабашова. Шановні пасажири, поступайте місцями пасажирам з дітьми, особам з інвалідністю, ветеранам війни та A harkivi metró különleges állomásait pár évvel ezelőtt már volt szerencsém bejárni. Під час переходу дороги стрельних води використовується одяг у світло відбиваючими елементами. Háború kitörésekor sok koncertet is tartottak itt a harkivi metróban. або працівника станції. Most szeptemberben egy csomó általános iskolásnak kezdődik a metróban az oktatás. Eddig tartott a látszólagos nyugalom Harkivban, még várjuk az Ubert, addig megszólalt a légvédelmi sziréna. Már ahogy nézem, az emberek nem nagyon izgatják magukat. Elég ijesztő. Itt naponta 3-4-szer szokott ilyen lenni, úgyhogy az emberek hozzá vannak szokva. Ebben az esetben értesít minket a mobil applikáció, hogy légvédelmi sziréna szól, ha nem hallanánk, és meg is mutatja, hogy hol van a legközelebbi shelter. Illetve van egy Telegram csoport, ami pont Harkivi. Itt egy srác minden riasztáskor leírja, milyen típusú a veszély, mely városokat érinthet, kell-e rohanni az óvóhelyre. Közben megérkezett az Uberünk, és felszállt egy vadászgép ebben Oroszországba, és egy ilyen nagyszabású légiriadót hirdettek, az egész ország piros, mindenhol légiriadó van. Tehát nem lehet tudni, hogy milyen irányba lőnek egyáltalán, vagy lőnek egyáltalán. De ugye hát fő a biztonság inkább ilyen esetekben. Elrendelik az egész országra a légiriadót. Idáig értek el az orosz katonák a háború kitörése elején. Harkivnak a külvárosát gyakorlatilag itt a panelokat szétlőtték. A felső szintek megsemmisültek. Egész le is van zárva. Itt is szétlőtt épület. Itt ez a panel, ez szinte teljesen megsemmisült. És bontják, ha jól látom. Ezt teljesen szétlőtték. Borzasztó. Légvédelmi sziréna esetén zavarják a GPS jelet az ukránok, hogy ne lehessen, ne találjon célba a rakéta. Jelen pillanatban is azt mutatja, hogy egy folyó közepén vagyunk. Gyakorlatilag ez most itt egy szellemváros. Alig vannak autók, emberek. Сейчас люди живут здесь или нет? Живут? Azt mondja a taxis. Még laknak itt emberek.
mert építik újjá. Egy-egy része a panelnak itt téglákkal újjá van építve, amelyik ház kevésbé sérült meg, azt próbálják rendbe tenni. A mögöttem látható épületet pontosan 1 hónapja érte éjjel rakétatámadás. Sajnos 2 ember meg is halt ebben az esetben. Viszont ami érdekes, hogy becsapódott oda a rakéta, és az egész utca tele volt törmelékkel. Lehetett látni videókat, hogy hihetetlen, hogy egy rakéta mekkora pusztítást tud csinálni. És másnapra az utca teljesen tiszta volt. Az ukránok összeszedték az összes törmeléket, elsöpörték, és megy tovább az élet, mintha mi se történt volna. De látszik, hogy ott is például az az épület, annak is az összes ablaka be van deszkázva szinte. Ez is. És ott még azon a magas panelon is látszódnak repesznyomok. Érthetetlen, hogy miért ezt a lakóházat bombázták le. Ott látszik még a szoba is, ott a radiátor, itt a lépcsőház. Elképesztő. Ebbe az épületbe 3 napja csapódott be egy iráni drón. Ez egy több mint 100 éves épület volt, egy kollégium. Meglátszik, hogy itt folynak a munkálatok. Harkivban gyakori a naponta 4-5, akár 6 légriasztás is. Az emberek itt gyakorlatilag úgy élnek, mintha egy orosz rulett lenne az egész. Nem lehet tudni, hogy most ez a riasztás az fals riasztás, lelövik-e az ukránok a rakétát vagy a drónt, mire ideér. Egyszerűen kiszámíthatatlan a helyzet. Éppen ezért a harkiviak nem is nagyon törődnek már a légiriasztásokkal, egyszerűen élik tovább az életüket. Viszont sajnos valamikor valóban betalál az a rakéta, vagy ez a drón. Letelt az 5 óra, ennyi fért bele Harkivban. Pillanatokon belül indul vissza a vonat Kijevbe. Köszönöm, hogy velem tartottatok. További izgalmas videókért iratkozzatok fel a csatornámra.